Mit csinálsz? Jó, egyet. Ide, ide, ide. Mamának. Nem, ide, mamának hozzad. Ide. Hozd ide mamának. Hozzad mamának. Igen. Hozzad. Jó. Köszönöm szépen. Nem kérek többet. Nem kérek többet. Nem kérek többet. Danika, nézd ide. Egyet? Igen. Egyet? Mondjad. Egyet. Na de csak egyet? Igen. Jó. Jó. Hozzál. Jaj. Jaj. Jó, hozzad, és köszönöm szépen. Többet nem kérek. Nem oda. Jó? Nem kérek többet. Nem. Nem kérek. Na jó, egyet hozzál. Jó. Úgy. Kész. Többet nem kérek? Nem. Nem kérek többet. Na jó. Na most már ott tartottunk, hogy Danika lepakolt innen 7 liter tejet. Mama. Mert csak hogy mindig egyet hoz. Ugye? Itt is. Itt is. De már, Danika, te bekakáltál? Na, most már elég. Jó? Nem. Azt vissza kell vinni, gyere.